Sziasztok! Szóval most szerda reggel van. Nem is szerda van már, hanem csütörtök. Csütörtök reggel van, és hát gondoltam, akkor majd kicsit jobban fogok vlogolni. Most itt vagyok egy fogfehérítő reklámot fogok forgatni ebben az indoor stúdióban. Hát reméljük fehérebbek lesznek, és már elég elfoglalt leszek, mert aztán megyek majd karácsonyi vásárba, és ott is megpróbálok annyit vlogolni, amennyit csak lehet. Egy olyan barátommal megyek, akivel eddig csak online ismertük egymást, szóval az eléggé lehet, hogy ciki lesz, de lehet, hogy nagyon jó élmény lesz, de lehet, hogy nagyon kínos, mert meglátjuk. És most itt vagyok ebben a lépcsőházban, és nagyon-nagyon tetszettek itt ezek a kis növények, ez így az egész annyira ilyen budapesti, na ez igazi budapesti vibe, ez a gang, nagyon-nagyon tetszett. Kár, hogy nincsen kamerasztándem, most csak így awkwardan tartom a telefont, és úgy beszélek hozzá. Na de semmi baj. Azt hiszem, ez lesz a vlognak az első olyan része, ahol egyáltalán jeppingelek valamiről, szóval majd próbálok több ilyet belerakni. És holnap pedig lesz egy ruhapróbám, és vasárnap pedig újra lesz egy forgatás. Szóval remélem hallottátok, hogy megroppant a térdem. Sziasztok! Újabb reggel. Péntek van. Most már szerintem legalább egy hete vlogolok. Ami a leghosszabb idő, és amikor összerakom, akkor valószínűleg úgy fogom érezni, hogy nem vettem fel eleget, például reggeli rutinokról. Nagyon hangos a székem. Na jó, szóval ma lesz egy szempilla lifting appointmentem. Magyar. Igen, szóval ma lesz egy szempilla lifting időpontom, utána pedig nagyon szeretnék elmenni egy DM-be, vagy egy Rossmannba, mert annyira vágyok egy jó, barnás, fahéjas színű rúzsra, vagy szájfényre, és most láttam Pinteresten pár ötletet, hogy miért lehetne venni, szóval ezt mindenképpen meg fogom nézni, és ha belefér az időbe, szeretnék elmenni az Oriental Soup House-ba, enni egy levest, vagy valami ilyesmit. Hát a fittem az ma eléggé questionable, igazából felvettem egy inget, és nem tetszik, hogy itt vannak rajta ilyen kis minták, de eltakartam ezzel a nyári toppal, igazából ami kicsit ilyen kötött-szerű, hogy legyen rajtam bézs. Igen, hogyha nem vettétek volna észre, a bézs a kedvenc színem, bézs, minden bézs, és a hajam nem lenne bézs, szeretek vörös lenni, de minden más jó, hogyha bézs, meg ilyen vanilla illatú. És erről jut eszembe, hogy amúgy most ezt használom a Victoria's Secretnek a Bare Vanilla Luxát, és nagyon-nagyon gondolkozom azon, hogy vegyek hozzá valami vaníliás parfümöt. Láttam, hogy a Lushnak vannak ilyen édes illatai, mint a Sticky Dates, meg szerintem van is belőle talán vaníliás, de hogyha bárkinek van, nem tudom, hogy nem sokan fogják ezt megnézni, de ha bárkinek van bármi ötlete, hogy milyen igen, szóval, hogy milyen parfümöt lehetne találni ehhez a vaníliás illathoz, akkor azt szívesen fogadom. Annyira szeretem az ilyen meleg színeket, ilyen neutrál színeket, mint a fahéj, meg a vanília, meg ezek a dolgok, szóval ezekre mindenképpen nyitott vagyok, hogy ilyen vibe-osak legyenek a dolgok. Illetve vettem tegnap 2 ilyen essential oilt, az egyik mézes kalácsos, a másik pedig levendulás, és ma szeretnék hókiflit sütni, de hát mindenképpen be fogom azt is avatni, hogy sütés közben egy kicsit felrakom majd a diffúzeremre ezt az illóolajat, berakom. Igen, de berakom a diffúzerbe az illóolajat. Ne haragudjatok, hogy olyan furcsán beszélek magyarul, hozzá vagyok szokva ahhoz, hogy angolul beszélek, mert
angol suliba jártam, meg hát most már 10 éve angolul tanultam, most pedig a mestert a pázmányon csinálom, és nagyon furcsa, hogy vannak olyan óráim, amik magyarul vannak, és ugye már ilyen, hát úgymond magasabb szinten, hogy nyilván egy egyetemi nyelvezet, egy akadémikus szint, az teljesen más az idegen nyelvekben is, szóval ez ilyen furcsa mix. Koreaiul nem tudok olyan jól, mint angolul, szóval az kevésszer zavar be, és furcsa mód, amikor koreaiul beszélek, akkor nem az angol, hanem inkább a magyar szokott bezavarni. Szóval ennyi lenne, és most I'm off to go. Szóval most megyek, és remélem, hogy elérem a buszt, kint borzasztó idő van, fúj a szél, nagyon-nagyon hideg van, remélem, hogy nem lesz semmi, és el fogok jutni a szempilláshoz, mert bevallom nektek őszintén, hogy ma ilyen nagyon ilyen szédelgős, frontérzékenyes hangulatom van. Nem tudom, hogy van, akinek bármi tipje frontérzékenységre. Tudom, hogy vannak ilyen frontérzékeny teák, de én még nem láttam soha a DM-ben, meg a Rossmannban, lehet, hogy egy bioboltban lehet kapni, és érdemes kipróbálni, mert én nagyon-nagyon érzékeny vagyok arra, amikor az idő változik. Egyébként pont most néztem, hogy ezek így mennyire összeillenek. Ez egy Pinterest board, de hát ez nem vicc. Pinterest board. Na jó. Oké. Sziasztok! Igazából nem tudtam annyit filmezni, amikor elmentem, hogy megcsináljam a reklámot, mert nyilvánvalóan nem vihettem be a telefonomat. De ez lett volna ez a hét. Próbálok majd több videót felvenni, és igazából lehet, hogy nem is fejezem be itt a vlogolást, hanem mondjuk amikor megyek Bécsbe szombaton, meg még csinálok dolgokat ezen a héten, azokat is felveszem majd, és megpróbálom majd úgy összevágni vasárnap, mert most úgyis szabad lesz a hétvégén, mivel nincsen színés suli, és meglátjuk, hogy majd mi sül ki belőle. Minden esetre, igen. Egyébként kipróbáltam ezeket a heatless curlereket, nem tudom, hogy lehet őket sínyen is kapni már, és amik így néznek ki, mint egy ilyen kis virsli. És nagyon jók, vagyis hát én nem nagyon tudtam jól felzakárni a hajamat, és a frufrum az nem igen akarta az igazságot, de szerintem így is egészen jól néz ki. Igen, ennyi lenne. Szóval, bye! Vásárolni szeretnénk. Ilyenkor nagy táskával szoktam jönni. Szóval persze, hogy azzal jöttem.
te tengo que borrar. Fue tan bonito y hecho pedazo. Ez nagyon jó egyébként. Mármint tökre tetszik. Csak így sétál. Találtam egy jó át. Csokis? Annak. És csak így eszed? Mi Ez? nem látszik az arcod. Sajt és perec. Megkóstolod? Nézd, aki van-e benne tej? Szerintem tuti van benne tej. Anna, most vedd, mert most látszódik. Mi az puffer? Finom? Nem kóstoljátok meg? Hát én ne vehettek belőle. Értem, teszem? De így elveszem, jó, hogy ne... Melyiket tegyem? Miért? De nem akarom, hogy beteg legyél. Válasz egy jó porciót. Lehet, de nagyon úgy a cukor bele a szilvába. Igen. Nagyon jó. Ez igaz ilyen bécsi dolog. Ez képest nagyon kevés volt belőle. Meg vagyok lett. Ugye vaníliás, nem? Nem furcsa, itt van egy McDonald's, egy ilyen szép épületben. Elég érdekes.